Gyertek velem fogorvoshoz! Úgy vettem észre, hogy a fogkőeltávolítás vagy a rendelői fogfehérítés témája valahogy nem kap elég figyelmet TikTokon, pedig nagyon is fontos. Utóbbi nyilván inkább esztétikai kérdés, de a rendszeres fogászati szűrés és a professzionális fogkőeltávolítás már nem csak a szépségünk érdekében történik. Rengeteg komoly problémát előzhet meg, például gyulladásokat, vagy akár fogvesztést is. Sőt, és tudom, hogy ez most sokkoló, de a fogkőbe akár bele is halhattok. Egy komolyabb gyulladás a szervezetünkben olyan problémákat okozhat, aminek tényleg végzetes következményei lehetnek. Szóval neki is lekedjetek, a Meditum Dentálnál mindent kíméletesen, modern technológiával végeznek, az első alkalom után is látványos a különbség, és abszolút egyáltalán nem fáj. De cserébe legalább elképesztően viccesen fogtok kinézni, nagyjából 2x15 percen keresztül. A fogkőeltávolítás pedig hip-hop megvan. Ha többet szeretnétek tudni a kezelésekről, írjátok meg és készítek róla még egy videót. Na milyen lett?